Fővárosi költségvetésről az elmúlt hetekben többször beszéltünk már, és több vendégünk is volt ez ügyben. Mint tudják, a közgyűlésben 33-33 szavazatarány van, mert Hunval György éppen előzetesben van, tehát nincs meg az egy szem többsége a két koalíciós partnernek. Nos, így aztán megy a húzavona, egyeztetések, ki mit akar, ki mit nem akar. Aztán március 15-én kellett volna már elfogadni a költségvetést, de pillanatnyilag még én azt gondolom, hogy messze állnak tőle, de mindjárt megtudjuk, hogy így van ez. Steiner Pál, az fővárosi MSZP frakcióvezetője vendégem. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Egyeztetnek, közelednek az álláspontok, vagy pedig szó nincs erről? Egyeztetni folyamatosan egyeztetünk, a következő 5 párti frakcióvezetőire április 1-én reggel 8 órakor kerül sor. Az egyeztetéseken vannak szakmai kérdések és szakmai érdeklődések, és vannak politikai nyilatkozatok, amelyek eklektikusan keverednek. Az igazán nagy kérdésekről még nem tárgyaltunk, pontosabban a koalíciónak megvan egy álláspontja a költségvetésről, ezt mi be is jelentettük, de elsősorban a Fidesz-KDNP frakciói nem nyilatkoztak arról, hogy milyen konkrét javaslataik lennének. Hát nekem Tarlós István, amikor vendégem volt, azt mondta, hogy miért ők nyilatkozzanak, mondják meg ők, tehát ők azt kérték, hogy akkor legyen egy lista, hogy melyik nagy beruházásokat hagyja el a főváros, mert egész egyszerűen nincs erre pénze. Demszky Gábor azt mondta, hogy ezt a listát hozza létre, vagy írja össze a Fidesz frakció. Miért ők tegyék? Mondja meg Demszky Gábor, mit hagy el? Ez egy eléggé nagy csúsztatás, ugyanis költségvetési tervezet van. Tehát van mihez viszonyulni. A költségvetési tervezet egyébként szakmailag jó, megfelelően tanúsítja a főváros költségvetési helyzetét mind a bevételi oldalon, mind a kiadási oldalon. Sorokhoz lehet hozzászólni, konkrétumokhoz lehet hozzászólni, és én azért mondom, hogy általános javaslatokat tesz a Fidesz, mert vegyük mondjuk az egyik példáját, a működési többlet 20%-os igényét, ami nagyon bonyolult kifejezés. Itt arról van szó, hogy vagy azt mondjuk, hogy felemeljük az adókat és normatív támogatásokat, ami nagyrészt nincs is a főváros hatáskörébe, vagy megmondjuk, hogy melyik iskolát, melyik kórházat, melyik óvodát zárjuk be. Jó, tehát itt a vita tárgya az, hogy lennének nagy beruházások, amelyekhez kellene... Az is a vita tárgya. De egyik talán a legfontosabb, amihez kellene önrész. Az önrészt a főváros nem tudná csak hitelből előteremteni. Erre pedig azt mondja a Fidesz, hogy ne adósodjon el még jobban a főváros, nem szabad ennyi hitelt felvenni, és azt sem szeretnék, hogyha kincstári, vagy hogy mondják, a családi ezüstnek számító főgázt eladnák, hogy abból fedezzék az önrészt, a beruházásokhoz. Na, erre mondja Demszky Gábor, meg talán önök is, hogy akkor mondja meg a Fidesz, hogy milyen nagy beruházást hagyjanak el, mert nincs rá forrás. Pontosan. Erre a Fidesz meg azt mondja, hogy mondjátok meg ti, hogy mit akartok elhagyni, mert nincs rá pénz. De mi adtunk egy reális alternatívát. Nem. Mi adtunk egy reális alternatívát. 400 milliárd forint körülbelül az az összeg, amit a városfejlesztésbe be lehet fektetni uniós projektekbe. Adtunk egy reális alternatívát a pótlólagos forrás biztosítására. Egyrészt a gázművek privatizációnak folyamatának az elindítása. Szeretném... De ezt nem szeretné a Fidesz, tehát ezt a Fidesz nem szeretné, de a közgyűlésben van 3 frakció, aki szeretné, többek között az SDS, az MSZP és az MDF, mert így szavaztuk meg a gázművek privatizációját, és ehhez addig arra az időre, amíg a privatizáció eredményes lefolytatása megvalósul, tervbe vettünk egy fejlesztési hitel felvételét. Ezek nagyon pontosan meghatározott pótlagos források. A Fidesz álláspontja meg az, hogy ne vegyünk fel hitelt, ne adjuk el a gázművet, de mondjuk meg, hogy melyik az a fejlesztés, amit mi elhagynánk, mi meg azt mondjuk, hogy egyetlen egy fejlesztés sem hagyjunk el, mert nem lehet ilyen különbséget tenni, nem úgy általában a fővárosban, hanem a kerületekben, mert hisz minden fejlesztés valamelyik kerülethez igazodik. Tarlós István javasolta, hogy fogadjanak el egy működési költségvetést, hogy legalább az intézmények elkészíthetik ez alapján a saját működési költségvetéseiket. Ez miért nem jó ötlet, hogy amíg vitatkoznak itten, hogy főgáz vagy nem főgáz, hitelfelvétel vagy sem, legalább ez működjön? Egyrészt azért nem jó ötlet, mert jogilag agályos,
hisz a költségvetés egy egységes szerkezetből áll, és erre törvényi és jogszabályi előírások vannak, például az államháztartási törvény, másrészt pedig a működési költségvetés, amelyet nem is ismerek ezt a fogalmat, tehát én elég régóta vagyok az önkormányzatban, voltam polgármester is, nem találkoztam még ezzel a fogalommal. Ez egyébként egy szűkített költségvetést jelentene, amelyre egyébként most is megvan a lehetőség, hisz az átmeneti rendelkezések pontosan erről szólnak. Van ilyen fogalom, hogyha van erre igen, lehetőség. de ez nem költségvetés. A költségvetés a város egységes költségvetése, amelyben benne vannak a fejlesztések, jó, és benne vannak a működés. Akkor hívjuk másnak, de nem de arra megvalósítható. meg nincs szükség. A városnak költségvetésre van szükség. De hogy az intézmények tudjanak tervezni, ahhoz meg költségvetésre lenne szükségük, amíg nincs költségvetés, akkor egy ilyen, és az a például nem tudom, az minek a hívjuk, nem 7, lenne jó? 7 térségi integrált központ, amely ugyan intézménynek számít, de fejlesztésekben létre, azok hogyan tervezzenek? És sorolhatnám tovább a kérdéseket. Tehát a működési költségvetés az azt jelenti, hogy ma, meg holnap után kenyéren és vizen éljen a város, és ne vegyünk semmit magunknak, ne fejlesszünk semmit, ne szerezzünk be egy számítógépet, és semmi olyan ne történt, pontosan úgy, mint egy családban otthon, hogy ezen a héten, mert elfogyott a fizetésünk, csak azt teszünk, ami a hűtőben van, és nem veszünk cipőt. Ilyen egyszerűen kell ezt elmagyarázni, nem ilyen bonyolulta. De mi van Hunval Györggyel? Most az MDF segítségével visszahívták a szakbizottságokból. Nem az MDF segítségével hívtuk vissza. A tagcserében nem illik beleavatkozni. De nem kellett az ő szavazatuk hozzá? Hát, én úgy emlékszem, nem is figyeltem a szavazási eredményt, úgy emlékszem, hogy ez konszenzussal ment át, hisz az a politikai szokás a fővárosban, hogy egymás személyi kérdéseibe nem avatkozunk bele, mi is mindig megszavazzuk az ellenzék tagcseréjét. De a Fidesz nem vett részt a szavazáson, az MDF igen. Ezt én nem vettem észre, ez egy butaság volt a részükről, és felluktak egy nagyon régi politikai... Hát ha nem vette észre, akkor mi mondjuk nem butaság? néztem meg, ha így van. Így volt, akkor butaság ha így van, akkor butaság volt, és fölrúgtak egy nagyon régi szokásjogot. Arról van szó, hogy két fontos bizottságunkban, a Kiemelt Fejlesztések Bizottságban és a Városképfejlesztési Bizottságban tagcserét hajtottunk végre, és Hunval György helyére más képviselőtársunkat jelöltünk, Bánság rosszul elnézést kérek, Egerfai Józsefet és Andor Sándort azért, hogy a bizottság munkája ne legyen problematikus. De ettől még nincsenek kinn a vízből, tehát a költségvetés megszavazásához ugye még mindig kellene az 1+ szavazat, de legalább a bizottságok működését így tudják garantálni hiány vagy létszám. Ez kétféleképpen tud megoldódni. Az egyik megoldás az az, hogy Hunval György meghallja a mi megkeresésünket, és lemond a mandátumáról. Ezt még nem tette meg? Ezt még nem tette meg. A budapesti szocialisták akkor 2 héten belül tudják pótolni a képviselőnket. A másik, én ennél sokkal fontosabbnak tartom, hogy jöjjön létre egy olyan költségvetés, amelyet az ellenzék vagy az ellenzéknek egy része támogat, és végre működjön a város, és induljanak el azok az ügyek, amelyek most parkolópályán állnak. Hát jöjjön létre. Köszönöm szépen, hogy itt volt és elmondta mindezt. Önöknek is köszönöm a figyelmet.